Hello mindenkinek is, üdvözöllek titeket ebben a videóban, és elhoztam nektek egy bolondságot, amit veletek meg akartam osztani. Annyi a nagy lényegesség, hogy hoztam csípőszószt, nem szponzor, hoztam csípőszószt, meg kanalat, és minden 5. elrontott Battlefibre kell egy csípőszószt, és ha ez addig megy, míg nem dobok legalább 3 Battleflippet, nem zsinórba, de értitek. Szóval kezdjük is el. Megfogom a kamerát a másik kezembe, és akkor kezdjük el. Dobigáljuk, hogy örüljön neki mindenki. Dobigál. Ez azt hiszem a 3. vagy a 4. 4 is. Biztos, hogy én erre fel vagyok készülve, szóval, hogy itt a kanalunk, és itt a csípőszósunk, ami nem szponzor. Azért nem a márkás felére fordítom. És ez, szóval, hogy én ilyet már ettem. Nem olyan, mint az erős Pista, de csíp azért. Nem akarok sokat nyomni, mert tényleg fog csípni. Hát ez egy kicsit sok lett, na de aztán nekem ne írjátok, hogy miért nem az egész kanálnyit, mert ez azért nekem egy kicsit csípős, mert én nem vagyok az ember, aki jó, hogy ennyire ma semmit, főleg kenyér nélkül, meg semmi nélkül, maximum beleiszok abba az üvegbe, amivel Battleflippezek, na de csak húzzam az időt, mert nem akarom megenni. No, 3, 2, 1. Basszú. Vagy már mint a csíp. Csíp. Milyen szépen néz ki kamerában. Semmit nem hoztam, szóval, hogy a víztől még rosszabb lesz. És tényleg csak ezt osztom. Na, folytassuk. Egy, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nem vagyok jó Battleflippes, még mindig csíp. De meg volt, most már 7 van. Azaz 2 már meg is léptem, vagyis még 3 van a előzőből is. Nagyon jó. Közben történt egy vágás. Az még több, mint az előző. És a videó végére már így a fülem fog gőzölögni. Na de remegom úgy a kezem, ha a kamerán látszódik, hogy mozog, akkor az azért van, mert remeg a kezem. Na de akkor együnk. Lenyeltem. Még az előzőt is érzem, hogy ezt maradt egy kicsi. Azért jól csíp. Ti nem lássátok, de én igen, még 4 perc. Még 4 perc. Szóval nem csak a torkomat marja, hanem még a számnak a külső részét is, azt a nagyon, nagyon rossz. Nem ajánlom senkinek, de folytassuk.
3, mert ugye 7-et dobtunk, csak olyan okos vagyok. 1, 2, 3. Most komolyan nem. Fog fájni a hasam, amúgy már most fáj a hasam, de nem lehetek ilyen béna. De bocsi, ha ezek a kamerós. Nem fogok sokat rakni, ott már így is ki van a gyomrom. Tiszta csíp, nagyon-nagyon. Minden kanál, csípőszósz, egy like. Piedes, ha sajnálsz, dobj el like-ot. Fúj. Fúj. Dobjátok el like-ot. Már ki van a gyomrom is. Nem hiszem, hogy egészséges lenne, de nem akarok itt sajnáltatni magamat, ezért folytassuk, a gyomra is fájt. Istenem, 1, 2, 3. Végre! Köszönöm Istenem. Ne próbáljátok ki otthon, de csak nem vagytok olyan bolondok, mint egyesek. És most magamra gondoltam. Isten. Köszönöm. Most kimegyek, és megiszok 2 liter tejet. Az biztos. Megiszek egy csomag kenyeret. Na, de akkor én ki is köszönnék, mert én merülőben vagyok. Igen. És akkor én idióta gyerek 1, 2, 3 voltam. Sziasztok!